tengerre néző valóságban élni. Nézni, ahogy finom fodrokat növeszt. Mint egy sor kis bárány, úgy szaladnak a zöldellő domborzaton. Nézni, ahogy hajnalban májva szín, mint a lefóliázott nyers hús. Alkonyattáit meg elvérzik, mint a frissen vágott állat teteme. Nézni, amint kacér kis örvényeket tekerget, ahogy kacérnő csavargatja tincseit. Szikrázik a felszín, akár kovács műhelyben forró vas. Nézni, ahogy végtelenített mintázatokat horgol türelmes nagymamaként. Takaró, mely alatt elférnek korallok, tengeri sünök, ijesztő szörnyek, jópofa színes halak. Nézni, ahogy ereje van. Döngeti a parti szirteket. Emeletes háznyi hullámain meg se tud kapaszkodni az aprócska szörfös. Belebukik a türkisz kristálytömbbe. Nézni, ahogy dióhékén dobálgatja a kisebb-nagyobb hajókat. Játszik velük, mint macska gombolyaggal. Nézni, ahogy égig érő tajtékot prüszköl, ahogy vattacukros ködöket pofozgat, fújkál. Őszöreg szakállat cibálnak így az unokák. Nézni, ahogy mindig van mondani valója. És ha lepakolt már 13 000 hullámot a partra, nem azt mondja, mint egy kikötő munkás, hogy most már vége a műszaknak, dolgozzon nektek a hóhér. Hanem továbbra is hordja elénk zsákszámra kincseit. Önti az aranyat, az ezüstöt, egészséges nevetése nappal napsütés, éjjel csillagos kacagás. Mind a tengerrel szemben élünk. Legfeljebb behúzzuk a függönyt, mert mérgesek vagyunk rá. Nekem itt ne tengerkedjen, elvitte, akit szerettem, nem hozta vissza. Elmosta, elsodorta az igazi életemet. A hullámzás tehet mindenről. Ilyeneket mondogatunk. Ha széthúzzuk a függönyt, látni fogjuk. Végig a tengerrel szemben éltünk. Úgy hívják égbolt, úgy hívják élet, úgy hívják van, úgy hívják lélek, úgy hívják víz vagy tűz, úgy, hogy Isten.